Én üdvözlöm a kedves kolléginákat, kollega van itt, csak kollega. És üdvözlöm a diákságot, ifjú hölgyeket és ifjú urakat. Engem Jancsó Gábornak hívnak, és ahogy Izsa tanárnő elmondta, én a KFK-i RMK-ban, ez a régi neve az intézetünknek, Központi Fizikai Kutató Intézet, Részecske és Magfizikai Kutató Intézet, ez volt a lánykori nevünk. Tavaly januártól a Wigner család engedélyével, tudjátok, Wigner Jenő, az egyetlen Nobel-díjas magyar fizikusunk, a Wigner család hozzájárulásával az intézetünk felvette a Wigner Fizikai Kutatóközpont nevet. Ez komoly hozzájárulás kellett, mert ezért egy ilyen nevet senki nem használ, az csak úgy szavakon, de mondom, tavaly január óta mi vagyunk a Wigner Intézet. Egy kis először. A mai előadás elméleti fizika lesz. Kifejezetten elméleti fizika. Én két részre osztottam, amit maguknak el akarok mesélni. Az elméleti részre, és a másodikban pedig már nagyon közel kapcsolódik a CERN-hez, bemutatom a CERN detektorokat, a detektorok elemeiről fogok beszélni, tehát hogy ott lesz vezetőtök egészen biztosan, de lehet, hogy olyan terminus technikusokat használnak, hogyha előtte nem hallottátok, akkor azt se fogjátok tudni, hogy eszik-e vagy isszak. Én csak azt szeretném, hogyha a mai előadásból annyit jegyeznétek meg, hogy azt a bizonyos dolgot eszik-e vagy isszak. Senkinek ne jusson eszébe, hogy akárhogy jegyzeteljen, vagy hogy megpróbálja az egészet. Én ott állok járfizet. Ne jegyzeteljetek, akkor én megmondom miért. Tehát egyrészt nem szükséges ezt bevagolni, én nem foglak vizsgáztatni benneteket, hanem hogy kérdéseket teszek fel, csak azért, hogy lássam, hogy valamelyik ébred levő hallgatóság. A másik, hogy ezeket az előadásokat az interneten, az intézeti honlapján, majd megmondom, hogy hol, megtalálhatjátok, otthon, nyugodt környezetben, meg tudják nézni. Az egyetlen, ami szükséges hozzá, hogy a Windows operációs rendszerben az Office-ból az úgynevezett PowerPoint. Én nem tudom, mindenkinek van PowerPoint? Kinek nincs? Hát az Open Office, hogyha esetleg Linuxos, az Open Office az ki tudja nyitni a PowerPoint-ot, és azt esetleg úgynevezett PPS-nek van javaslatban nézni. Tehát én elkezdem, ha valakinek kérdése szóljon, úgy érzétek, hogy gyorsan megyek, nem azért, mert hadarok, én nem vagyok hadaros, de esetleg túlságosan gyorsan lépkedek a diákon, ha túlságosan gyorsan lépkedek, ha hárman feltartják a kezüket, hogy lassíts, akkor én lassítanak. Jó? Na most elég sokat láttátok már ezt a képet, annyira, hogy ha ez a kép a fejetekbe ment, akkor tulajdonképpen már mindent tudtok is. Ugyanis ezekről az úgynevezett elemi, valóban elemi részecskékről lesz szó a továbbiakban. Tehát, ugye ezt a képet nagyon könnyű megjegyezni. Ezt mindenki tudja, hogy vannak valami kékek, sárgák, meg hasonló. De azért majd éppen ezekről fogok én részletesen beszélni. Na kérem szépen, ezen a képen egy Nobel-díjas fizikus, Richard Feynman látható, amit éppen egy ilyen brazil dobon, nem tudom, hogy hívják, egy bongó, vagy dobó, vagy... Na, szóval valami ilyen dobon játszik, ugyanis egy kiváló dobos volt, olyannyira, hogy amikor Argentinában és Brazíliában járt, az ottani zenészek megcsodálták az ő képességét. Egyébként egy fantasztikus fickó. Azon kívül, hogy Nobel-díjas, kiváló elméleti fizikus, egy nagyszerű pedagógus, az ő könyve magyarul is megjelent fizikáról, a modern fizika 9 kötetben, amit első-másodéves egyetemen tanultak.
egy ilyen előadásra alkalmán, egy ilyen ehhez hasonló előadást kezdett ő ezekkel a szavakkal. Szóval ne tessék megnyitni. A fizikában rengeteg olyan dolog van, amiről beszélünk, de néha még egy Nobel-díjas fizikus is azt mondja, hogy igen, nem értem. Mint hogy Einstein sem értette teljesen a kvantummechanikát. Azt mondta, hogy nem érti. Tehát nem tessék megijedni, hogyha valami nem 100%-osan világos. Na most, csak úgy bevezetőnek. Egyetlen ember hallott erről. Sokan. Jó. LHC. Igen. Tudja valaki, hogy mit jelent az LHC? Large Hadron Collider. És a LEP? Large Electron Positron ütköztetés. Merkel. Hallottatok róla? Majd hallottok. Ez mi az? Volt. Na, ez egy energiaegység, amiben igen, millió elektron volt és gigaelektron volt, az elektron volt pedig egy energiaegység, mindjárt meg fogom magyarázni. Hallottatok el. Ez egy összefoglaló neve egy csomó elemi részecskének, amelyek erős kölcsönhatásban részesek. Baryon mező. Hát ezek a hadronok családján belül vannak részecskék, amiket baryonoknak nevezünk és mezonoknak, de hallottál. Igen. Mondj egy baryon. A proton például. Jó. Jó. Ezek jönnek az égből. Elemi részecskék. Szokás műmezonnak nevezni, de a mezon szó az nem. Pozitron. Ebből tudjátok, ez micsoda? Az elektronnak az antirészecskéje. Úgyhogy ezeket a lapokat akkor ezek szerint akár át is ugornak. Pion. Pi-mezon. Hát ezek is a gyorsítókban keletkeznek, és jönnek az égből is felé. Neutrino. Ez egyik legérdekesebb elemi részecske. Majd meglátjátok azt a diától, megmutatom, hogy ebben a pillanatban milliárdnyi neutrino szaladt keresztül a testeken. Nem érzi? De nem is érzi. Ők olyan gyengén hatnak kölcsön az anyaggal, mintha ott se lennék. Fényévnyi fényév távolságnyi ólomfalon is keresztül mennek, de jönnek a napból milliárdjával, és jönnek a világból is. Fermion bozon. Na jó, ez senki nem hallott. Ma hallom. Quark. Hát erről ugye mostanában sokat beszélnek, majd megvehetjük pontosan mi az. És a gluon, hát az is a quarkokkal, hogy mondjam, kapcsolatban levő részecske. Ezekről fogok én lényegében nektek beszélni, csak úgy kíváncsi voltam, hogy ezek a szavak kifejezések mennyire ismertek. Van olyan, aki még mondjuk egyről sem hallott maguk között? Nincs. Jó. Na kérem szépen. Razen. Hallottatok róla? Igen. Ugye ő fedezte fel az atommagot és a protont. Planck. Hogy? Ő írta fel az első részecske egyenletet, amelyből majd az antirészecskék létezésére következik. Paul. Kémiából hallottatok a Pauli-féle kizárási elv. Akik hallottak róla, azoknak könnyű dolga lesz, mert egy alkalmazni fogom a Pauli kizárási elvet itt a részecsketesztben. Werner Heisenberg. Ó, mindenki hallott róla, Heisenberg-féle határozatlansági reláció. Valami ilyesmi lehet a fejemben. Enrico Fermi. Biztosan ismer. Egyik az amerikai atomprogram résztvevőjének, de rengeteg. És itt van az én kedvencem, a Richard Feynman, az a felegyelek, aki azon kívül, hogy Nobel-díjas, rengeteget tett az elméleti fizika fejlődésére. Ezek mind Nobel-díjasok.
Na? Na? Ki hiányzik ezen? Hangosan mondjátok meg, nem vicc, én az egyik fülemben gyengébben hallok, mint a másikra. Tehát, mi hiányzik onnan? Albert. Menjünk tovább. Itt 4 nagynevű magyart. Biztosan ismerjük a nevét, Wignerről már beszéltünk, az intézet névadója. Neumann János, ugye, aki nem csak a modern fizikában, de a számítástechnika meghatározásában is alapvető szerepet játszott. Szilárd és Teller Leó. Van-e között? Hány Nobel-díjas van közöttük? Mennyi? 1. És ki az? Igen. Többiek is kiváló fickók voltak, de a Nobel-díjat egyébként Wigner jelent. Jó. Elértünk az előadásunk címéhez, részecskék. Nem is olvasom. Felülről mindig azt szokták mondani, hogy már a régi görögök is. Hát ezt mondom én is most, és a régi görögök sejtették azt, hogy a világ nagyon sokféle, de kerestek valami, ami közös. Azt mondták, hogy a világnak lehetnek valami alapépítőkövei, és ezt a régi görög filozófusok úgy határozták meg, hogy a tűz, föld, a levegő és a víz. Aki filozófiát tanult, vagy hallott róla, vagy olvasgat, nyilván ezt az atomelképzelést, hogy a világot ezekből felépíteni már hallottak. Én mondom először? Nem. Na kérem szépen. Megmutatjuk, hogy alapjában véve igazi. A világ tényleg visszavezethető, alapvető összetevő részecskékre, de hát ez nem a tűz, meg a víz, meg a levegő, és így tovább, hanem éppen azok, amit azon a bevezető lapon láttunk, és én most oda szeretnének benneteket elvezetni, hogy hogyan jutottak erre a... Na, kérem szépen. Ez az atomtétel. Kémiát mindenki tanult már itt, ugye? Vagy ha nem is tanult, azt tudja, hogy a 20. század elején az atomot így képzeljük el, ott vannak benne a pozitív töltésű protonok és a semleges neutronok. És körülötte pörögnek az elektronok. Na kérem szépen, az elektronokat Sir John Thomson fedezte el 1867-ben, ez volt az első elemi részecske, amit felfedezte. Sir Ernst Rutherford felfedezte az atommagot és a protont. Itt bal oldal lent Sir James Chadwick a neutron. Látták azt a 3 pöttyet, ami most beszélt? Ők lesznek a mai előadásunknak a témái, ők a kvarkok. Tulajdonképpen oda akarom magukat elvezetni. És itt jön egy új ember, Murray Gell-Mann, aki a kvark hipotézist 1963-ban szerette. Ha megnézitek, én nagyon hangsúlyoztam, hogy Sir, meg Sir. Gell-Mann nem Sir. Mit gondolnak miért? Nem. A többiek angolok. És az angolok már régóta nagyon tisztelik a tudományt, és a tudomány művelőinek lovagi rangot, Sir rangot ajándékoznak. Persze kaptak Nicholson és mások is, de tudós. Ki volt maguk szerint az egyike az első angol tudósnak, aki Sir? Isaac Newton. Ki? Isaac Newton. Newton! Igaz? Newton. Volt egy filozófus, itt Newton volt egy Sir Isaac Newton. Ugye? Newton. Na kérem szépen. Akkor menjünk tovább. Nagyságra. Az atomnak a mérete körülbelül 10⁻⁻⁰ méter, nem kell megjegyezni. A nukleon, tehát az atomok mérete 4 nagyságrendnél kevesebb, az elemi rész, a proton és a neutron 5 nagyságrendnél kevesebb, és ott vannak a kvarkok és az elektronok, amiről tudjuk, hogy biztosan kisebbek, mint 10⁻⁻18 méter, tehát nagyon-nagyon pontszerűek, legalábbis a protonhoz képest, ami az én számomra szintén pontszerű, de nem annyira, mint a kvarkok is. Na.
Egy kis visszapillantás. A szezonforduló előtt tudták, hogy az atomok semlegesek. Tudták, hogy vannak elektronok is benne. Most hogy képzeljék el? Úgy képzeljék el, hogy van valami pozitív massza, amiben benne ülnek az elektronok, hogy semlegesítsék azt a pozitív masszát. Így lesz az atommag semleges. Ezt hívják a Thomson-féle puding modellnek, vagy legyen puding. Tehát a mazsolás puding. Kérdés, hogy valóban mazsolás puding az atom. Erre a kérdésre Rutherford adott választ. Lehet, hogy a felsőknek, a nagyoknál hallottak a Rutherford-féle szórási kísérletről, de én megpróbálom magunknak röviden elmondani. A következőről szól. Rutherford alfa részecskéket kisugárzó radioaktív anyagot helyezett el. Az alfa részecskék azok nem más, mint a hélium atommagja. 2 proton, 2 neutron. Ezek a radioaktív alfa részecskék egy arany lemezre irányítottak, és közben egy ilyen cinkszulfid ernyőtet, ahol ha átmegy rajta az alfa részecske és belecsapódik a fluoresztáló ernyőbe, mi történik? Felvillan. És nézte a felvillanást. És azt látta, hogy sok ezer alfa részecskéből, ami elmegy, eléri az aranylemezt, a legtöbbje átmegy. Mint hogyha ott se lenne. Könnyedén átmegy. Azonban néhány, itt berajzoltam, néhány visszapattan. Mire következtetnek? Hogy az atom egy nagyon szellős dolog, hiszen az alfa részecskék csak úgy, mintha ott sem lenne, átmennek rajta. De ha véletlenül eltalálják azt a pici magot, nagyon picinek kell lenni, ugye, mert alig-alig jön vissza, nagy véletlen kell ahhoz, hogy éppen eltalálja, az a kemény protonmag viszont visszajön. Ebből következtetett arra, hogy az atom nem puding, ugye, hanem visszaléptem. Az atom nem puding, hanem valami olyan szerkezet, amit az előbb is mutattam, tehát van egy picike központi magja, és körülötte az elektron. Ezt hívják Rutherford-féle atommodellnek. Kérem szépen azért a Thomsonra is tessék tisztelettel nézni, ő is nagy tudós volt, mert ő fedezte fel az első elemi részecskét, az elektront, a katonsugárzásban. Hát ebben tévedett. Thomsonnak is 2 lába van, mégis tévedett. Na, most elérkezünk oda, amit úgy mondanak, úgy neveznek, hogy a napjai Rutherford kísérlet. És ez a kísérlet vezetett a kvarkok kísérleti felfedezéséhez. Azért mondják Rutherford kísérletnek, mert lényegében ugyanazt ismételték meg, amit a Rutherford. De amíg a Rutherford berendezése egy asztalon álló ekkora kis ketyere volt, addig a kvarkok felfedezéséhez egy 3 kilométer hosszú gyorsítót építettek Stanfordban, Amerikában, ez a SLAC lineáris accelerátor, a SLAC. Mit csinált? Elektronokkal, nem alfa részecskékkel, hanem elektronokkal bombázták a hidrogén atomat. És azt látták, hogy a legtöbb részecske úgy azon a hidrogén anyagon átszalad. Vagy szóródik, kicsit nekiütközik és szól. De van néhány, ami ugyanúgy, mint a Rutherfordnál, visszapattan. És a visszapattanás gyakoriságában, stb. Arra következtettek, hogy a protonon, amiről azt hittük, hogy pontszerű és szerkezet nélküli, hogy a protonon belül is vannak apró kis magocskák, valamik. Hát ezek a valamik, amiket kvarkoknak neveztek. Na kérem szépen, a kozmikus sugárzásra már hallottam. Nem kell félni, mert itt valakit megijesztettem, hogy milliárd neutrinó szállít rajta keresztül, rajtam is.
a kozmikus sugárzás, hogy az univerzumból jönnek részecskék, sokféle. Hát itt ezen a rajzon éppen az atmoszféra felső rétegébe érkezik egy nagy energiai proton, ami összeütközik az atmoszféra levő valamilyen atommal. Itt az ütközés. Mi történik az ütközés után? Látják, nagyon sokfajta új részecske keletkezik. Tehát ebből a nagy energiás ütközéstől, ugye mert nagyon nagy energiai protonok jönnek, vagy más részecskék, újabb részecskék keletkeznek. És mi történik az újabb részecskékkel? Itt szépen mennek tovább, aztán azok a részecskék is ütköznek, és azok is újabb részecskéket hoznak létre, és így kialakul egy úgynevezett kozmikus zápor. Tetszik érteni? Tehát ütközik, több részecske keletkezik. És így. Néhány ezek közül eléri a Földünket, mert nagyon sok elbomlik, például mionokra vagy neutrinokra. Ez itt a Mont Blanc. Nem, ez a Mont Blanc, igen, Everest. Ez itt a Mont Blanc, csak úgy szemléletesen. Tehát a Földünket is nagyon sok elemi részecske, főképp mion, illetve főképp neutrinó és műon élet. Ha itt kitartatom a tengeremet és arra egy műonot detektor tennék, hát úgy 2-3 percenként az a műon detektor jelezné, hogy itt éppen keresztül ment rajta egy műon. Nem veszélyes. Tehát a kozmikus sugárzásra nem úgy kell nézni, hogy rádióaktív veszély és így tovább, ide belépni nem szabad, mert akkor szaladhatnak a föld. Na, ezzel kapcsolatban egy kis részlet. Ugye, az elektront, a protont és a neutront már elfogadták, mint létező részecske. Igen? Igen. Na, de újabb részecskéket találnak a kozmikus sugárzásból, ott megismételjük az ábrát, lelkes tudósok felfedezik, mi a jutalmuk, szép Nobel-díj, többen kaptak érte Nobel-díjat. És itt vannak azok a részecskék, amiket kozmikus sugárzásban felfedeztek. Felfedezték a pozitront, amire valamelyik okos kollégájuk azt mondta, hogy az semmi más, mint egy pozitív töltésű elektron, vagy más néven az elektron az anti-részecske. De felfedezték benne a pi, a mű, a műont, a piont, a kamont és sok más további részecskét. Most ezekről szólok majd még pár szót. De előbb az antirészecskékről. Ezeket a részecskéket ugye mindenki ismer. Most már. Ugye? Legyen egy szószólójuk, aki hangosan azt mondja a többiek nevében, hogy igen. Jó? Mert akkor így meg. Ismerik? Igen. Jó. Na most, Diracnak a képét az első tabon láthatták. 1928-ban felírt egy nagyon bonyolult egyenletet, amiben szerepel egy négyzetgyök. Hát kérem szépen, négyzetgyök egynek mennyi az értéke? Plusz egy vagy mínusz egy. És ott állt a szegény Dirac, hogy mit kezdjük. Ha veszem a pozitív előjelet, akkor leírom a részecskéket. Az ismert részecskéket. Elektron és így. De mi van, ha az egyenletet változtatok, és a mínusz egyet írom oda, hiszen a négyzetgyök az lehet mínusz egyes. És azt mondta, nem butaság. Lehet, hogy annak az egyenletben annak a mínuszjelnek is van értelme, és azok is részecskéket írnak le, legyenek ezek a részecskék, az antirészecskék. Kérem szépen. Tehát az elektron antirészecskék. Az antielektron, proton, antiproton, neutron, antineutron. Ő 28-ban jósolta, 32-ben a pozitront, a kozmikus sugárzásban felfedezték, az antiprotonra és az antineutronra viszont jó sokáig kellett térni. Te kérdezted? De ez csak az elméletben létezik, hogy gyök. Tehát így a gyakorlatban nincs olyan gyöke valaminek, hogy ilyen... Fedjétek egyenletet.
abból az egyenletből származtatta a részecskéket. Az ismert részecskéket leíró bonyolult matematikai egyenlet. De egy részecskéből hogy mondom ki? Nem a részecskéből. Leírok, van egy elmélet. Van egy elméletem, amiből azt mondom, hogy ez az elmélet megjósolja a részecskék létezését. És az elmélet így néz ki, hogy plusz, mínusz, és ott egy részét. És akkor ott állt, mint oké. És azt mondta, hogy tegyünk oda, az értelmezők azt mondta, hogy negatívnak, mi jön ki a? Tehát nem a részecskének van négyzetgyökkel, hanem annak az egyet. Tetszik érteni? Ki az, aki nem érti? Na, jó. Nem. Pontosabban azt, hogy a Dirac elmélet az egy matematikai elmélet, egy hosszú egyenlet, aminek a megoldásai úgy interpretálható, mint részecske. És ebben az egyenletben szerepel az a mínusz, az a négyzetgyök, és akkor azt mondta, nézzük az egyenletet úgy, hogy ide a mínusz jelen írok be, oldjuk meg azt az egyenletet, amit én nem írok fel, nem is tudnék, mert ilyen hosszú, és nagyon bonyolult, és tele van olyan szimbólummal, amit nehéz értelmezni, de azok, amik az elmélet a fizikusok számára a részecskéket leírták. És akkor most ellenőrzést kérek, ezután sem értették meg, akkor javaslom, hogy tessék beiratkozni egyetérték a fizikus szakára, és a harmad-negyedében találkozni fognak a Dirac egyenlettel. Jó? Úgyhogy megbocsájtanak tovább. De a lényeg érthető. A lényeg, felejtsük el a részecskéket. Vannak részecskék, és felfedezték, utána kísérletileg vannak antirészecskék. Mehetek tovább? Jó. Mi történik egy részecske, az ő antirészecskével találkozik? Annihilál. Egy elektron találkozik egy pozitronnal, megszűnik mind a kettő létezni, és sugárzását, gamma sugárzását ennek a világának halad. Ezt hívják annihilációt. Hallottak már erről? Van olyan, aki hallott róla? Na, ott ülnek a sokat hallott. Na kérem szépen, tudnak-e ennek egy fontos alkalmazása? Az annihiláció. Még egyszer mondtam, hogy erre rosszul. Nem arra. A PET. A pozitron emissziós tomográfia, ami pontosan azt használja ki, hogy pozitront emittáló anyagot juttatnak az agyba vagy más testrészbe, lélegzés vagy infúzió útján, azok ott található elektronokkal annihilálnak, és gammasugárzásra alakulnak, és a gammasugárzást pedig úgy, ahogy a röntgensugárzást detektálni lehet. Ez a PET. Mi történik, ha egy pozitron és egy antiproton találkozik? Megkérem a tanárnőt, hogy a helyes választatót adjon egy piros pontot. Na. Alkotnak egy olyan atomot, és elkezd keringeni a... Hogy neveznék te azt az atomot? Egy anti-atom. Antihidrogén. Úgyhogy tessék két piros pontot adni, az öttek kapcsolat, van nem boldog eddig. Akkor keletkezik egy antihidrogén. Mert miből áll a hidrogén? Proton és egy körülötte keringő elektron. Ha most mind a kettőt antirészecskének cseréljük, akkor lesz egy antiprotonunk középen, és ő körülötte fognak csapatni a pozitron. Helyes. Nagyon jó. Betetszett írni a piros pontokat? Jó. De ez vicc, nem kell komolyan mondani. A piros pontot komolyan mondtam, de én nem osztázom. Na szép. Érdekesség, 1 kg anyag és 1 kg antianyag 6 milliárd liter vezeték.
Hol találkoztak az irodalomban? Igen. Mi volt a könyv cím? Angyalok és démonok. Angyalok és démonok. Az egy nagy könyvsiker volt. A lényege egyébként felépítették CERN-et a stúdióban. Teljesen lemásolták a CERN detektorokat, stb. Egy nagyon drága film volt, és az antianyag megszerzése körül ment a játék. CERN-en nem tudnak annyi antianyagot előállítani, amiről a könyvben álmodoznak, de az antianyag volt CERN-en. Olvasták többen? Ki olvastak? De filmen is lehet látni. Jó volt a film? Szóval én csak ilyen borzalmas részletet láttam, amikor az egyik kollégák ilyen előadás kivetítette a belépető rendszert ott a szemben. Az utasítás. Na jó. Szóltunk az energiaegységekről, a memről, jedről. Mi részecske fizikusok energiaegységnek nem foglalkozunk az SI rendszerrel, sokkal kézenfekvő nekünk, az úgynevezett elektronvoltokban számolni az energiát, meg a tömeget. Kérem szépen, egy elektronvolt, az az energia, valaki olvassa fel hangosan a tábláról. Egy elektronvolt elvég, az az energia, amelyre egy elektron 1 volt feszültség különbség által felgyorsulva szervezhető. Világos? Világos. Jó, ezen nem elkülözünk. Na kérem szépen, ennek a többszörösei, amit használunk, a keV, kiloelektron volt, ezen megaelektron volt, gigaelektron volt, 19-en, és a teraelektron volt. A CERN energiája ma, CERN-ben a gyorsító, az LHC-ban ma milyen energiákról beszél? TeV. Tehát 10 a 12-en elektron volt energia. Jó, menjünk tovább. Amit érdemes megjegyezni. Egy elektron tömege, mert ugye tömeg és energia egyforma, ha C-t egynek veszem, akkor ugyanaz az egysége a tömegnek, mint az energiának. Az elektron tömeg félmel, hány kev? Hány kev? 500. Elolvastad, 500 kev, ugye? Mert félmillió mev, az 500 kev. A protonnak a tömege durván egyet, tehát a proton 2000-szer olyan nehéz, mint a elektron. Na kérem szépen, emlékezzenek arra a kozmikus képre, mi történt ott? Részecskék ütköztek, és mi történt? De olyan hangosan beszélsz, hogy senki nem hallja, mert te igazat mondasz. Ki akar? Új részecskék keletkeztek. Na, nézzük! Mi kell hozzá? Kell hozzá egy gyorsító, itt nagyon nem látszik a kép, mindegy, amiben összeütköztetünk két nagy energiájú részecskét, most például egy elektront és egy pozitron. Legyen egy jó nagy energiája. Mit vársz? Új részecskéknek. Hallottad? Hallottad? Rengeteg új és különböző fajta részecske keletkezik. A jelenséget tetszik érteni? Részecskét akarok gyártani, veszek egy gyorsítót, veszek két részecskesugarat, összeütköztetem, és rengeteg új, egészen különböző fajta, sokfajta részecskéből keletkezik. Megsértem az energia megmaradást? Nem. Mert a keletkezett részecskében az energia annyi lesz, mint amennyi annak a két nagy energiának ütköző részecskének az energia. Igaz? Két egyenlő MC10-szer. Ezt az egyenletet ugye már hallottam minden. Igen? Jó. Na kérem szépen. Most egy kicsit vicces próbálok lenni. Használható ez a módszer a gyümölcstermesztésben. Vegyünk két emberet, ütköztessük őket nagy energiájban. Most megáll. Mit gondolnak, mi történik?
folytatni, akkor mit vár? Kirepülnek barackból. Piros volt. Az előbb nem olyan lesz rajzoltam, hanem két és ott kereszteztek protonok, neutronok, anyák. Na jó, ennyit a viccelődésből, de lehet, hogy ebből jobban megértitek az előző képet. Ez lehetetlen, az viszont vonalás. Na jó. A gyorsító kora előtt néhány részecskét ismertünk, ugye ott vannak elektron, proton, neutron, pozitron, műon, pi, k. Ott vannak az évszámok, amikor felfedezték. Az 50-es években azt az ötletet, amit ugye mutattam, elektron, pozitronnal, azt megvalósították, építettek gyorsítókat, és a gyorsítókban már részecskék tömkeletét fedezték. Elkezdték őket elnevezni a görög ABC betűivel, és így tovább. Vigyázni kell, mert már el is fogyott, annyi új részecske keletkezett, elfogyott a görög ABC. Ezeket mind valamikor, amikor felfedezték, elemi részecskének gondolják. Ugyanúgy az eleminek, mint a proton, amiről majd kiderül, hogy az sem elemi. Na jó, megmutatom a következő képet. Tehát néhány szó. Erre nem kell olyan nagyon figyelni, amit zölden jelölök általában azt, aki nagyon álmos átukoratja. Tehát ilyen nevű részecskéket találtak, de nagyon rövid volt az élettartam. 10⁻⁻⁰-en, -23 centiméter, és aztán elbomlanak könnyű részecskék. Például van egy ρ0 nevű részecske, ami 10⁻23 szekundum alatt elbomlik két pi mezon nevű részecske. 10⁻23 az egy olyan rövid idő, hogy a fénysebességgel sem haladja meg az atomi méretet. Tehát mi nem is látjuk tulajdonképpen a rót, hanem mit látunk, hogy két pi mezon keletkezik, aminek a tömegéből ki lehet számolni a ró tömegét. Erről majd később a következő előadásban. Na kérem szépen. De a pi mezon sem örök életű, mert ő is elbomlik egy műorról és egy neutrinról. Na és? Kérdeztetek? Igen. Hogy ez a ró0 részecske ennyire rövid ideig él, és az atomokból sem jut ki, akkor honnan tudjuk, hogy mégis ott van, és abban az ütközésben mondjuk nem a pozitív és a negatív pi részecske keletkezett. Tehát honnan tudjuk, hogy ott van között ez? Igen, helyes a kérdés. Erre a részletes választ, ami feltétlenül érthető lesz, hogy a következő előadásban meg, hogy hogyan lehet detektálni, beszélni olyan részecskékről, amik semmilyen módon nem detektálhatók, mert a detektálás a keletkezés pillanatában elmúlik. Erről én beszélni fogok, röviden Évának, meg nem tudom én még valamelyik nagyon okosnak, azt mondom, hogy ha ismerem a két részecskének, a két pi mezonnak az energiáját és az impulzusát, akkor abból, ha feltételezem, hogy az egy részecskéből származnak, abból ki lehet számolni, hogy mekkora volt annak a részecskének a tömege, aminek a bomlás nem tud. Én magának megfelelt most ez a válasz? Jó. Ilyen kérdés fel fog merülni, különösen a Higgs bozon esetében, amiről különösen sokat fogunk a következő alkalommal beszélni. Na kérem szépen. Vannak-e örök életű részecskék? Nincsen. Hát valami egy idő után nem fogok tovább. Legkisebb. Vannak. Ilyen a proton, az élettartama, nem tudjuk, hogy végtelen-e, de nagyon sok. Több mint 10⁻31 év. Ez a világegyetem életkorának a sokszorosa.
most ne kérdezzük meg, hogy ki az, aki ott ült 10-30 és várta, hogy elgondoljon, majd esetleg erről is, majd kérdezhetek is az ellenőrzésnek. Na, kérem szépen. A proton, az elektron és a neutron. Ezek az. Jó. Na kérem szépen. Rengeteg részecskét ismerünk, és ezeket mind elemi részecskének kapcsoljuk. De gyanús lett ez a sokféle részecske, tetszik látni. Az a kislányot azért mondta. De sokan elgondolkoztak, ugyanúgy, ahogy a régi görögök, hogy lehet-e ennyiféle részecskét elemnek gondolni. A Lucy is törte rajta a fejét, 2 napig nem aludt, de utána elárultam neki a megoldást. Itt még nem volt egyébként, most 2. Kérdezik. Jóval Lucy előtt, 1963-ban egy amerikai fiatalember, Murray Gell-ban, aki ugye nem Sir, megtörte a fejét és megtalálta a megoldást. A megoldás a kvarkok. Most jönnek. Kvark. Igen. Ezekről fogunk beszélni, ezzel a 3 kacsájérgel van egy egész nagy Nobel-díjat. Kérem szépen, mi volt a kvark hipotézis, mire gondol Gell? Azt mondta, hogy legyen egy részecske, amit nevezzük apnak, piros, legyen egy másik nevezzük dannak, és az apkvark töltése legyen 2/3, dankvarké -1/3. Na hát ezen mindenkinek szétállt a füle. Miért? Mert jó, hát ott kell, mondjad hangosan, ne szégyen. Eddig csak egész töltés. Eddig csak egész töltés képzeltek el a fizikusok. Senki nem találkozott egy töltéssel. Na, sem. Tehát ez egy nagyon nehéz hipotézis volt, ugye? De hasznos hipotézis volt, mert azt mondta, hogy tegyük fel, hogy a proton összetett részecske, és miből áll? 2 U-kvarkból, meg egy D-kvarkból. Ellenőrizzük le, 2/3, -1/3. A neutront is összehetnek. Mint a Lego. Tehát a hipotézise jól dolgozik. Volt, na kérdez. De mi van akkor, hogyha más, hogyha mondjuk, de hogy jöttek ezek a számok, mivel máshogy is lenne ilyen számokat találni? Azt mondom, hogy nagyon igazad van, a tapasztalat bizonyította ezt, sőt, volt egy Nambu nevezetű japán fizikus, aki szintén megpróbálta a részecskéket, más töltésű részecskéket összeállni. De a Gell-mannak sikerült egy olyan matematikai elméletet felépíteni, amiből mindent megmagyarázott, még a Nambunak nem volt sikere. Tehát ez a tapasztalat. De a kérdés nagyon helyes, kérjük szépen egy tudós. Menjünk tovább. Vannak további részecskék, nehéz részecskék, amiket barionoknak nevezünk, vannak olyanok könnyebbek, mezonoknak. A barionok azok, amik befejezem a mondatot is rögtön, amik 3 kvarkból állnak, a mezonok pedig egy kvarkból és egy antikvark. Úgy kell őket összetenni, hogy a természetben megfigyelő egész töltés van. Kérdez. Hogy mintha az előzőnél nem tudom, hogy ez a harmadik féle kvark, hogy annak mi volt a szerepe, vagy nem tudom, mint. Tehát, hogy... Igen. Hát például a K-mezon, láttuk a kozmikus sugárzásban, hogy van egy K-mezon. Azt nem lehetett ap és dalkvarknak összetenni, mert annak olyan tulajdonsága volt, amit az ő és légkvarkok nem látnak. Majd meglátjuk. De menjél el is a kérdés kérdés. Többfajta kvarkból állnak, Igen. és ezek a kvarkok, ezek ugyanúgy, tehát nem találhatók meg a természetben ezek a barionok, ezek mindig csak a... Barionok igen, a proton is barion. De hogy azok, amik nem proton és nem neutron. Azok, ez a pin.
rómezőn, amiket ő felsoroltam, amire a Lucy ugye rá csodálkozott arra a sokféle részes. Én csak a részes videósítóban fordul elő pár Igen, néhány nem a közműs, néhány a kozmikus sugárzás. De ilyen nincs, hogy a Földön így megfogok, és akkor itt van egy maroknyi vagyok, vagy olyan faj vagy. A Földön van maroknyi proton, itt van, maga a vezetés, neutron és elektron is. A többi részességben mit? Csak a részes videós. Gyorsítóban is ott is nagyon hamar elrúgnak. Néhány eléri a Földet, de az nagyon is. Na kérem szépen. Menni az antiútvart töltésre. Mínusz 2 harmad. Mert az útvart 2 harmad, a antiútvart. Mennyi ennek a részességének a töltése? Mínusz 1. Hát, ez olyan egyszerű matematika, hogy nem adott érte. Piros pont, ugye, hogy hívnád ezt a részességet? Jó, mehet a piros pont. Na, kérlek szépen. Ja, itt a piros. Már két kérdést is megválasz. Úgy, na kérlek szépen. 3 kvartal kell leírni majd mindent, amikor jött egy megjelent furcsaság, megjelent egy csábos negyedik részecske. Vigyázzunk, még nem tartunk ezt. Megjelent egy csábos részecske, csárnak is. Amit nem lehetett megmagyarázni 3 kvartal. Mit kellett csinálni? Ki kellett, ezért most nem kapsz pontot, az olyan triviális volt, kellett egy negyedik kvartalt kitalálni. Amerikában történt az eset, 1974. novemberi forradalom. Ugyanis az USA-ban, a keleti és a nyugati parton, 2 különböző gyorsítóban egy új, addig még nem látott részecskét találtak, ami nehéz részecske volt, 3 protonnyi tömegű, de nem lehetett megmagyarázni az eddig létező kvartot. Az egyik kutatócsoport vezetője Samuel Ping, Nobel-díj, azt mondta, hogy legyen a részecske neve J. A másiké, a keleti parton, Bert Richter azt mondta, hogy legyen C. Mit gondoltok, mi lett a részecske neve? J. Ki mondta? Ha elfáradok, akkor folytatjuk az egyet. De ki nem kell közös folytatni, szerintem van nekik már. Jó. Kérem szépen. Hol a forradalom? Hát a forradalom abban van, hogy nem lehetett ezt a mezon miből áll, egy kvarkból és egy antikvarkból, nem lehetett ezt a mezont megmagyarázni az eddigi kvarkok segítségével. Kérem szépen. Új kvarkra van szükség, és ennek az új kvarknak azt a nevet adták, hogy csár, bájos. Tehát egy bájos és egy antibájos részecskét összeteszünk, hogy mi lesz belőle? Egy GC részecske. Tehát 4 kvarknál kell. Na jó, nem csigázzuk tovább az érdeklődésüket. Elárulom, hogy még 2 kvarkot találtak, olyan részecskéket találtak, precíz legyek, mert itt valaki elérkötött, olyan részecskéket találtak, amelyek csak új kvarkok létezésével magyarázhatók. Na jó, komoly kísérleti eredmények vannak arra, hogy több kvark nem létezik. Na kérem szépen, itt van az ismert App és Dalan, ugye, ők a proton meg sok részecske összetevői, itt a Charm, a Strange, a Top és a Bottom. Ezeket nevezik első generációnak, és ezek egyre nehezebb kvarkok, a részecske tulajdonságában, akinek a boglását vizsgálták, megállapították, hogy ezek egyre nehezebbek. A top kvarknak a tömege 190 proton tömegében. Jó. És hol fordul el? Tényleg? Hol fordul el? Mindig csak részes. Hát például a gyorsítóban keletkezik részecskét, amikben ezek benne vannak, majd elbomlanak. És az ott az egész sorra igaz, hogy plusz 2 harmad?
A felső sor mindkét harmad, az alsó sor mind egyharmad, jókat kérdezek, na kérdeztek. Hát ez nem annyira jó kérdés, hogy milyen alapon adtak nevet neki. Ha, fantázia. Fantázia. És sokat vitáztak a nevekben, például a topot nevezték, nem tudom, a bottom quarkot nevezték, megint nem Szóval itt voltak viták, megjegyezték ebben, a magyar nevekben van elnevezés, mert a topot úgy mondják, hogy felső kvark, a bottomra meg sokan azt mondják, hogy fehér. Hát mert angolban is a bottom és így tovább, igaz? Közel állnak egymáshoz. Jó. Hát ezeket láttam, hogy ez az első színes nagy nevű. Hát én most egy kicsit mókásabban rajzoltam. Van-e több kvark? Nincs, pontosabban. Ez a három japán elméleti fizikus bebizonyította matematikailag, hogy a részecskét összessége leírható ezzel a a 6 kvark. De most én egy pillanatra zavarba vagyok, mert már amíg nem beszélek egy órája, én 10 perc múlva ezt a részt befejezem, és utána tartunk egy szünetet. Jó? Hogy végig tudjam. Én a kedves évatanárnak azt mondtam, hogy figyelmeztessen benneteket, hogy 2x45 perc szenvedésnek vesztek éve. Jó? Na. Léteznek szavak. Keresték őket égen földön. Hogy keresték? Töltéseket kerestek, kétharmados töltést vizsgáltak, bánya mélyén, tenger mélyén, és így tovább. Nem találtak. Az elmélet megadta a választ, azt mondja, hogy van egy kvark bebörtönzés, confinement a természetben, ami csak azt engedi meg, hogy a kvarkok vagy párosával, kvark-antikvark együtt, vagy 3 kvark létezhet együtt. Vagy baryon, vagy mezon. Csak ilyen részesség létezhet a természetben. A következő lapon én megpróbálom magyarázatot adni. Itt most egy icipicit sietni. A kvark és az antikvark, azok miért nem semmisítik meg egymást? Csak hogy a pozitron meg az elektron összeértek, akkor... Igen. Azok a részes, amik például egy A és egy anti-apó állnak, pillanatban nem. Ugyanúgy, hogy egy találkozáskor egy elektronikus pozitron, de nagyon rövid ideig létező részes. És nagy energia felszabadulással. Igen. Elbomlanak, stb. Meghatározott részességek, vannak más törvényszerűségek is. Jól kérdezték, de menjünk tovább. Jó? Na, én egy icipicit sietni fogok itt. Próbáljunk kiszabadítani a protonból, ez egy proton, ugye? Látszik rajta, mi látszik rajta, miért látszik rajta proton? 3 kvarkból áll, egy két apa és egy damkvarkból. Megütjük, megöljük egy elektronnal. Hatalmas energiájú elektronnal. Nekiütközik a proton egy kvarkjának, egy pillanatra kilöki a kvarkot, a pillanat alatt tessék a leglehető rövidebb időt elképzelni, de az ütközésben mi történik? Újabb részecskék keletkeznek. És ő az erő visszarántja a kvarkba. Majd, hogy milyen erő, arról későbbiekben beszélünk. Na, én ezt a diát kihagyom. Nem. A kvarkokkal még egy dolgot el kell mondani. A kvarkok színesek. Senki nem látott még kvarkot, és mégis azt mondjuk, hogy színesek. Hát ez a fantázia, ez csak azt jelenti, hogy a kvarkoknak van egy tulajdonsága, amit színtöltésnek neveztek. Itt a töltésen van. Ahogy létezik elektromos töltés, megkérdezhetik, hogy miért nevezték azt elektromos töltésnek. Meg kell kérdezni a töltőket, és majd megmagyarázzák, hogy miért ugye az elektromos töltés. Ezeknek az elektromos töltésen kívül van egy másik töltésük is, amit a színtöltésnek nevezik. Mégpedig, ha színről vesz, másnak is lehetett volna nevezni, abrakadabrában. Mindegy.
de ők színnek nevezték, és azt mondták, háromféle töltés van. Ugye, ami elektromos töltésből hányféle van? 2, plusz és mínusz. A színtöltésből 3 létezik, ez a 3 szín. Na kérem szépen. Például a proton úgy áll össze 3 színes korból, hogy az eredő szín, amit kívülről látni lehetne, fehér, szinte. Ezért van ez a szín analógia, mert ha 3 alapszín egymásra vetítjük, akkor mit látunk? Hangosan fehér. Tehát a természetben úgy alakulnak a farkoknak a színei a részecskében, hogy azok fehérek legyenek. Én ezt a részt átéltem. Én megmagyaráztam volna, hogy miért kellett pontosan 3 színt bevezetni, de hogy elnéznek benneteket is fájt. Ugye? Elmondjam, vagy nem mondjam el? Jó. Akkor visszatérek ahhoz, itt Pauli látható, aki éppen a sírjában forog, mert találtak olyan részecskéket, amik megsértik az ő elveit. Nevezetesen találtak egy olyan részecskét, ezt az omega mínuszt, amiben 3 S kvark van. Most még nem szóltam róla, de majd szólok. 3 azonos elektron például, azonos energia, azonos töltés, azonos spin. Ezt nem hallottátok, hogy szólok róla. Tehát ez a 3 részecske ebben, az a 3 kvark ebben a részecskében teljesen azonos kvantum állapotban kell, hogy legyen. Erre pedig a Pauli elkezd forogni a sírjában, mert azt mondta, hogy ilyen nincs. Ilyen feleskívők, majd erre kitérek, mint részecskék, nem lehetnek egy állapotban. És akkor jöttek a fizikusok, hát akkor kell, hogy valami megkülönböztesse őket, legyen egy újabb úgynevezett tulajdonságuk, és akkor a Pauli megmutathat, mert ha egy kék, zöld és piros kvarkot teszem össze, akkor ha egyforma is az energiájuk, a levegőletük is egyfelé mutat, valamiben különböznek a színtöltésben. Tehát nem sértjük meg a Pauli elvet. Megtetszett ezt, érted? Jó, akkor megyünk tovább. A kvarkok íze és színe. Az, hogy abdan, stb. Abdanság, folytassák. Bottom. Igen. És Strange. Ez a 6 kvark tulajdonságot, erre általában azt szokták mondani, hogy ez a kvarkok íze. A kvarkok 6 féle ízben léteznek, angolul flavor, és semmi köze ahhoz a finom fagyéhoz, amit én elnyalogattam, ez csak egy elnevezés. Én még azt akarom kérdezni, hogy ez bizonyítva lehet, hogy több szín nincsen, hogy csak 3-féle szín? Ugyanabban az elméletben, ami ez a 3 japán és tehát az elrejtő elméletben nagyon sok olyan eredmény. De ez igazából. Nem szép tulajdonság. Egyelőre úgy tudjuk, hogy ennyi tulajdonsággal elegendő rendelkezne a kvarkoknak. És a színnek is, ahogy mondtam, semmi köze a festő által tudomászni valamihez, ez csak egyszerűen valami el kell nevezni. Ők színnek nevezték. Na most, ez még 5 perc, jó? És akkor beszélünk. Eddig a kvarkokról beszéltünk, van azon, és megszeretjük őket, vagy nem szerettétek meg? Ki az, aki nem szereti őket? színes és finom vagyok. Színes és finom, jó. De kérlek szépen, van egy másik részecske család, amiket leptonok. A lepton azt jelenti, hogy könnyű. Nem könnyelmű, könnyű. Hát ilyen például az elektron. Elektron ugye könnyű protonhoz képest. Ő az első lepton, de aztán felfedezték a müont, ami a bátyja az elektronnak,
mindenben ugyanolyan, kivéve van, hogy oda van írva, 200-szor nehezebb. Ez a világ. Aztán valamikor egy 20 évvel ezelőtt felfedeztek még egy harmadik testvért, ő aztán nagyon nagy testvérnő, ő a tau lepton, az ő tömege 2 proton tömeg. Hány elektron tömeg? Valaki mondott, 4000, ugye? Mert a proton 1000, mert igen, az elektron fél, de akkor a 2 proton tömeg, az 4000 elektron tömeg. Világos? Nem kell ezt megjegyezni. Na most, az élet párosban szép, itt azt hiszem, hogy már legtöbben tudják azt, hogy valóban így van, az élet párosban szép, ezért minden részecskének, minden leptonnak van egy elektromosan semleges párja. Az elektron párja az úgynevezett elektronneutrinó, a taunak, ezt meg az elmélet jósolja meg, és a kísérletiek meg is találták ezeket. A neutrinok semlegesek, ezek a leptonok egységi döntések. Persze az a antirészecskéjük, a plusz, mínusz, mínusz, és tovább. A neutrinok semlegesek. A mai napig is komoly kísérletet folynak arra, egy pillanat, hogy megmérjék a neutrinok tömegét. Azt hitték, hogy nulla tömeg. Ma már egy picike tömeget, óriási kísérleti nehézségek árán sikerül kimutatni. Mondjad? Hát, hogy az a kérdés, hogy a neutrinoknak is van anti-részecske. Persze, neutrinó, antineutrinó. De ők azonosak a... Töredésileg olyan lennie. Vannak tulajdonságok, amiknek különböztetik, meg én most kétikezni fölfelé lefelé mutató, de lényegében az is egy semleges részecske. Nagyon lényeges, hogy léteznek, és én most nem akarok a leptonszám megmaradásról, de ezek bizonyos törvényeket szabályoznak, hogy kell lenni, itt különösen a világnak a mínusz egyébben, mert az így nem? Na, kérdezzük. Járni visszamentem, előre akartam. Ezek a ellenrészecskék, ezek a valóban ellenrészecskék, ez az, amit Lucy is keresett, ugye, hogy legyen valami egység, és a Gell-man a kvarkokat és a leptonokat. A mai tudásunk szerint ezek valóban elemi részecskék, nincsen szerkezetük. Pontszerűek, ahogy mondtam, kisebbek, mint 10-18. Most, hogy nehogy kiábrándítsam magukat, lehet, hogy erre akarsz kérdezni, lehet. Nagyon sokan gondolkoznak azon, hogy esetleg a kvarknak is van szerkezet. Esetleg. Próbálták megöltözni? Próbálják. Ők mindenféleképpen, és elméleteket is gyártanak, de a kísérleti bizonyítékai, mai nap 1913. február 15, azt állíthatjuk, hogy ezek a világok alapvető építőkövek. Na most, ugye, ezek 2/3 töltésűek, itt felül, ezek mínusz 1/3 töltésűek, vannak antirészecskéik, itt felül ezeknek mennyi a töltése? 1, és a lenti sornak a töltése 0. Neutrinó semleges. Na most, ezeket mind azt mondják, hogy feles perdület. A perdület fogalmáról hallottam. Hát amikor valaki egy triploaxelt csinál, az pörög, vagy a búvócsinkban is pörög, azt mondjuk, hogy perdülete van. Na most ez csak egy analógia, ahogy az elektron sem igazából tudják, hogy úgy kering, hanem hogy körbe hullámozza. De ezt a tulajdonságát, hogy van területet, nevezzük spinnek, és valamilyen egységben mérve ezeknek a részecskéknek a közös neve Fermi van. Menjünk tovább, ezt átugrom. Első kérdés. Honnan nyerték a Ferminak a nevet? Hát Fermi után, Fermi tiszteletére nevezték.
Melyek azok a fermiumok, quark és lepton, ami a világunkban, és erről már beszéltünk, jelentős szerepet játszanak, mondja, Argon és a Stray. és a Az elektron. elektron. Kaphat egy aláhúzott pontot, mert az elektronokon történt. Tehát az aptan és az elektron azok a részegység, amik a világunkban valóban jelentősek. A többi részecske, hát az megjelenik a kozmikus sugárzásban, a gyorsítókban, és így tovább. Na kérem szépen. Ez volt az utolsó szlájdom, az első előadás.